Hazai horgászvizeink közül is kiemelkedő jelentőségű a várpalotai nagybivajos tórendszer. Ismertségét elsősorban remek halállományának köszönheti, no meg annak, hogy a tórendszer bérlői az évek során olyan feltételeket biztosítottak a versenyhorgászatnak, amelyhez hasonló alig van az országban. A pergetőhorgászok is idehozzák országos versenyeiket, hiszen a tó csukállománya egyszerűen lenyűgöző, erről tanúskodnak az elmúlt évek szépséges fogásai is. A nagybivajos tórendszer története az, hogy itt legelők terültek el, és bivajokat legeltettek ezen a földrészeken, majd a várpalotai szénbányászatra tehető, amikor a tavak keletkeztek, gátakat építettek, amin a csillén a szenet szállították, és a tárnába betörő vizet szivattyúzták fel a legelőkre, elárasztották, bokrokkal gazdagítva, és ez a víz, ez mind-mind nagyon-nagyon rejtelmes, sokszínű, és a vízmélységünk is változó, 4 és 6 méter közötti átlagvizeket tudunk megjelentetni, és az átlag vízmélysége a mögöttünk lévő tónak 2,5 méter. Több tóról beszélünk, ugye tórendszerről lévén szó. Ez most melyik tó, ahol ilyen szép halakat láttunk? Ez az S2 felső nagyhalas vízterületünk, ebbe a tóba csak 5 kg feletti pontyokat helyezünk ki, így a bojlis vendégek részére tudunk kiváló szórakozást biztosítani, és másodlagos hasznosítása volt a víznek, mert teljes körű halelviteli tilalmat vezettünk be ezen a vízen. Én azt gondolom, hogy országosan egy egyedülálló példa, és ezért ragadozó állománnyal erősítettük. Itt ivadékot helyeztünk ki Csukába, és emellett egynyarasokat telepítettünk szintén Csukába, valamint fekete sügér, ami reméljük, hogy a pergető horgászoknak egy nagyon-nagyon nagy kincsé fog erősödni. Ez a sügereink jelen pillanatban 25-30 centisek, a csugáink pedig egészen 6 kilóig foghatóak. Erről tóról elmondhatjuk, hogy ez alkalmas bojizásra és alkalmas pergetőversenyek megrendezésére is? Így van, és ezt szeretnénk sportszerűen is végezni, ezért minden évben megrendezünk 2 bojlis versenyt, és hát azt mondhatjuk büszkén, hogy egyre több kiváló olyan pergető márka keres meg bennünket, amelyekkel nagyon-nagyon rangos versenyeket tudunk egymás után lebonyolítani. Például? Hát itt megrendezésre került a Rapellának az originál fordulója, a Magyar Pergető Bajnokságnak a második fordulója, 3 fordulós Jozuri verseny, és hát emellett még a Balcer kupának is egy fordulója a tavon kerül ebben az évben megrendezésre. A bányászatnak köszönhetően nyilván a tómeder alja meglehetősen változatos. Ez hány hektáros víz, amiről most beszélünk? Az S2 felső tavunk, az 26 hektár, egy Nádfélsziget 3 vízrészre bontja, van az úgynevezett nagyvízünk, itt 10 horgászhelyet alakítottunk ki, minimum 25-30 méter széles egy-egy bojlis állásunk, van a Kisöböl, ami a tavaszi és a késő őszi időszakban egy kiváló vízterület, itt a legkisebb a vízmélység, egy átlag 1,5 méteres, és úgymond a kis víz, ami a keleti partján helyezkedik el a tónak, ott további 8-9 helyen tudnak a bojlis vendégek
kényelmesen, tágassan horgászni. A sátrazásra mindenkinek lehetősége van, és ez díjmentes ezen a vízterületen. 4 tavon gazdálkodunk, ez a legkisebb tavunk, az S2 alsó-külső tó, aminek a vízterülete 9 hektár. 3 oldalról nád szegélyezi ezt a tavat, és tulajdonképpen csak az északi partja, ami horgászható vízterület. Halállományában nagyon jelentős, nagyméretű kiló körüli kárászokat fognak itt a helyi horgászoknak, pont emiatt egyik kedvence a 4 tó közül. Emellett csukaállományból önfenntartó, de nem túl nagyméretű, tehát ilyen 40-50 cm-ig fogható itt a csuka. Ezen a vízterületen a horgászok elvihetik a megfogott halat, és ezt rendszeresen még ponttyal gazdagítjuk telepítés formájában. Az elmúlt napokban óriási esőzés volt. Hogy vészelt át a nagybivajosi tórendszer a rengeteg esőt?